majd újabb filmes kritika, mégpedig az Éjszaka Múzeuma első részét. Na lássuk is a tartalmát. Larry élete nem úgy alakul, ahogy szeretné, és amikor legújabb találmányával is felső kénytelen éjjeli őrként munkát vállalni természetrajzi múzeumban. Bár az első éjszaka elképesztő kalandokat élt át a kiállító dinoszauruszok, vadállatok és történelmi alakok egyszer csak életre kelnek, az életét pedig maga Theodore Roosevelt menti meg. Robin Williams. Larry nem akar csalódást okozni fiának azzal, hogy ismételten kirúgják. Ezért minden erejével a múzeum megmentéséért küzd. Magyar bemutató 2007. január 18. Hát, ja, röviden erről szól, hogy Larry Daly, azaz Ben Stiller keres munkát, mert hát nem áll túl a szénája, és nagy nehezen felveszik a British Múzeumban, tehát a természet múzeumban, és amikor megtudta az első éjszakait minden életre kell, már fel akart mondani, de nem hiába akart felmondani, nem úgy jött össze, úgyhogy ja. És a Google tulajdonképpen ezt a filmet 94%-ra értékelt, ami nem is annyira rossz, és a rendező Sam Levy. Hát alapvetően jó, vicces, humoros. Benne van ugyebár Robin Williams is, mint Theodore Roosevelt, Ben Stiller, Owen Wilson. Úgyhogy ja. Ez szerintem egész jó, vicces, úgyhogy ja. Hát pozitívként kiemelném, hogy tehát tényleg nagyon vicces, humoros, izgalmas. Negatív. Hát amúgy negatívként leginkább azt tudnám kiemelni, hogy amikor Larry betöli az üveget, hogy kihozza lent, aki Theodore nézeget a távcsövével, akkor tulajdonképpen az bakinak számít igazából, nem is annyira negatívnak, mert amikor betöri az üveget székkel, akkor tulajdonképpen ott nem egy riasztónak kéne megszólnia. Tehát így, szóval érdekes, tehát betöri az üveget, akkor nem kéne rögtön egy riasztó, és hol vannak a kamerák, főleg úgy egy múzeum. Tehát ez meg a másik. Jó, oké, a tévé sem mostani, de akkor is, tehát legalább riasztó, az otthon nincs meg, amikor három régi éjjel ellopja a, tehát a táblát, Akron a tábláját, akkor ott, hogy semmi riasztó felszerelés nincsen, tehát szóval érdekes. Na mindez, ez inkább aki, mint negatív, de magam részéről ezt azért is negatívnak tartom. Hát gyerekek, értékeljük a magyar szinkron, jó, tehát semmi baj, én 97%-ot adok rá, és ez lett volna az én újabb filmes kritika, nem tetszett, hogy dobjatok rá lájkot, és feliratkozzatok a csatornámra, Lovár Péter voltam, sziasztok!